Nekem, még régebben kezdtük megérteni az, hogy van Istennek a királysága, és ugye azt mondja az Úr, hogy keressétek először az Isten országát, meg a megigazultságot, akkor beütöttem a Biblia keresőmbe, és akkor megkerestem az Isten országát, meg a megigazultságot. Tehát kigyűjtöttem az összes ilyen igéket, és emlékszem, ez majd régebben volt, hogy éreztem, hogy az Úr azt akarja, hogy tanulmányozzon, mi az, hogy megigazultság. És nekem ebben hogy csak egy nagyon picit így kiemelek, ez egész kegyelem dolog, tudjuk, hogy vannak, akik ugye félnek tőle, amikor azok, akik a kegyelmet tanítják, akkor abból az lesz, hogy mindenki vétkezni fog. És ez azért van, rájöttem arra, mert ugye azt gondoltuk sokáig, hogy a kegyelemnek az a lényege, hogy Isten eltörölte a bűneinket, hogy megbocsátotta a bűneinket. És hogyha ez ennyi lenne csak, akkor teljesen jogos azoknak a félelme, még a mi félelmünk is, vagy akik mondjuk törvény alatt van a gondolkozásuk még inkább, hogy hát ha arról beszélsz, hogy Isten megbocsátotta a bűneinket, akkor ugye ennek logikus következménye, hogyha vétkezek, hát meg vannak bocsátva a bűneim. Tehát, hogyha vétkezek, meg van bocsátva. És ez tulajdonképpen igaz is. De a kegyelem az, ugye mindent tudtok már, tehát én is csak ilyen emlékeztetlek belleteket ezekre. A kegyelem az többről szól, mint az, hogy meg vannak bocsátva a bűneink. A Róma 5, nem tudom, 20-valahányban azt mondja, hogy a kegyelem, a Károly úgy mondja, az igazság által uralkodik. Az is a megigazultság szó van ott. Tehát azt mondja, hogy a kegyelemnek az erejét, ami által uralkodni tud, azt a megigazultság adja. A megigazultság pedig az, hogy nem csak jön a gyilkos, és azt mondjuk neki, hogy meg van bocsátva a bűnöd, menj haza. Ez elszabadítaná a bűnt, az tuti. De a kegyelem az azt mondja, hogy amikor találkozol vele, akkor kijelenti a te új valódat, a te megigazult voltodat. És ebben van Istennek az a hatalmas ereje, és ez az evangélium, hogy kijelenti az, hogy ami Krisztusban történt, az veled történt. Az nagyon fontos, ugye, mondom, én csak más szavakkal mondom ugyanazt, tehát... Nem, tudom. Tehát amikor az evangélium is azt mondja, hogy az Istennek az igazsága jelentetik ki abban, a megigazultság jelentetik ki abban. Tehát az nem egy potenciál, mi azt gondoltuk sokáig, hogy Krisztusban van egy lehetőség mindenki számára. És ahogy ehhez viszonyulsz, hogyha hiszel, akkor hű, de jó, ha nem hiszel, akkor nem jó. De egy óriási dolog, amiről rengeteget hallottunk, hogy mi benne voltunk Krisztusban, és ami Krisztussal történt, az veled történt. És azokkal is, akik tegnap este a Kuplerájban voltak, azokkal is megtörtént ez a dolog. És az evangéliumban az Istennek a megigazítása jelentetik ki. Tehát nekünk nem azt kell prédikálni, az emberi evangélium az, hogy bűnösök vagytok, térjetek meg. A Krisztus evangéliuma az, hogy nem vagytok bűnösök, bármennyire is furcsa hangzik, nem vagytok bűnösök, és ezért változtassátok meg a gondolkozásotokat. Tehát mi azt hirdetjük, hogy nem vagy bűnös, mert látjuk azt, ami Krisztusban történt az egész emberiséggel. Ez az egyetlen mód arra, amikor ezt megértjük, hogy ne tartsuk bűnösnek az embereket. Amikor még emlékszem, a François itt volt, és akkor így kezdtünk, Úristen, hogy Krisztus mindenkiben benne van, hogyan lehet ilyen? Tehát, és akkor gondoltam, kipróbálom, hogy kezdtem szoktatni. Én is úgy voltam vele, mint ahogy ti is, hogy először kezdek másképp gondolkozni, nehogy valaki lássa, hogy nem bűnösök az emberek, hogy ne lennének azok. Tehát, és akkor egyre az ember csak megérti. Láttam egy embert, aki nyírta a füvet a gyerekével, és gondoltam, hogy ebben az emberben benne van Krisztus. És elkezdtem sírni. Annyira megérintette az Úrot az utcán, hogy én többet tudok erről az emberről, több jót, mint amit ő magáról elképzel. És hirtelen éreztem, hogy az Úr eszembe jutott a tékozló fiút, hogy az történetét. És egy olyan kérdés jelent meg, amit soha nem hallottam, hogy mi lett volna, hogyha a nagyobbik fiú áll a kapuban. És eszembe jutott, hogy tényleg teljesen oda vagyunk attól, hogy Isten, aki az Atya, hogy mindenki egyetért, hogy mennyire csodálatosan fogadta a tékozló fiút, és akkor ez a bezzeg, ez a nagygyerek, ez milyen gonosz, meg minden. És hirtelen eszembe jutott, igen, de most én állok a kapuba, meg mi állunk, az egyház áll a kapuba. És hogyan fogadta a nagyobbik fiú? Hol volt te, ezt csináltad, azt csináltad, amaz. Nem ment volna haza a fiú, biztos. És akkor láttam azt, hogy ez is csak egy ilyen példa arra, hogy Isten tényleg nem tulajdonítja az embereknek a bűneit. Lehetetlenség úgy megnyerni az embereket, hogy mi bűnösnek tartjuk őket. És neked megvan erre az alapod, tehát amikor megértetted ezt az egészet, akkor te
meg vagy győződve arra, hogy Isten megbékéltette magával az emberiséget, úgyhogy nem tulajdonítja nekik a bűneiket. Minden más az az evangéliumnak a degradációja. Az emberiség nem bűnös. Isten nem látja őket bűnösnek, teljesen tisztának. Magadat is teljesen tisztának lát ő, csak amikor ezt befogadod, ez jelenti a hitnek a teljességét. Amiről beszélt is valamelyik nap, hogy ugye megvan, járuljatok hozzá igaz szívvel, mint akiknek szívük tiszta a gonosz lelkiismerettől. Ott úgy van, hogy meg van hintve a lelkiismerete. Ami Krisztusban történt, az teljesen megtisztított minden embert. Teljesen. Csak nem ismeri fel, nem az elméjében a bukott életének a szoftverje fut. És nagyobb jelentőséget tulajdonítunk annak, ami Ádámban történt, mint az, ami Krisztusban történt. Tehát amikor ezt így megértjük, ez okozza azt, hogy úgy tudsz lenni a bűnösökkel, hogy föl sem merül benned az, hogy ő bűnös. És olyat fog érezni belőled, ami fantasztikus. Épp néztem a Zákeust, az Imi prédikált erről. A Zákeus azt jelenti, hogy tiszta, azt hiszem, vagy ártatlan. Gondoljátok el, úgy van leírva, hogy nézegettem reggel az igét, hogy kívánta látni Jézust. Van egy tanulmány, Európában csinálták, akik azt mondják az egyetemen, a diákok 98%-a akar Istenről hallani, és körülbelül ugyanennyi százalék nem akar a gyülekezetekről hallani. Valami nagyon nagy baj történt azzal, ahogyan mi, mint a gyülekezet próbáltuk Krisztust bemutatni. A Zákeus, az ugye fővámszedő volt, az Imi utána nézett, ez az ő prédikációja. Tehát, hogy a Zákeus az egy olyan maffia főnök volt, aki adót szedett olyan, mint amikor a szesztilalom volt. Tehát olyan ügyleteket csináltak. Nagyon-nagyon gonosz volt. De kívánta Jézust látni. De nem tudja meglátni olyan emberekbe, aki állandóan azt látja, hogy te mit csinálsz? Te iszol vagy? Prostituált vagy bármi, vagy lopsz a munkahelyeden? Lehetetlen. Amikor ilyenkor ítélet jelenik meg bennünk, ez nem az atyának a szíve, nem az ő lelkülete. És Jézus azt mondta, hogy Zákeus, az a görögben, vagy Zakkály, hogy te tiszta. És azt mondja, hogy a nevén szólította. És akkor a Zákeus is megértette az ő eredeti, hogy ő igazából tiszta. És utána mondta, hogy neked nálad kell lennem. Mindenki fölháborodott, akik nagy ovációval fogadták, hogy Jerikóba jön a messiás, hű de jó, vagyis Jézus. Abban a pillanatban mindenki kiakadt, hogy egy bűnös emberhez megy be. Mindenki így látja. Tehát az evangélium, az egyedül mi tudjuk. És az evangélium az ennek a világnak, hogy nem vagytok bűnösök. Bár mindenki annak lát benneteket, sőt, ti is bűnösnek tartjátok magatokat a magatok szemébe. De miközben már Isten megbékéltetett magával. Tehát ő már nem látott téged bűnösnek. Az lehet, hogy te még mindig bűnösnek látod magadat. De ez egy hazugság. Tehát az evangélium az, amit mi teljesen, nem akarjuk, hogy egyet kell érteni ezzel, vagy ami filozófiába, hanem azt kell mondani teljesen nyugodtan, lazán, nem vagy bűnös. Hát te ilyet mondod, hát én tudom, hogy ki vagyok, tudom, hogy mennyire bűnös vagyok. És már is el tudod mondani neki, hogy miért nem bűnös. Mert ami Krisztusban történt, az vele történt. Ez nem vallás, nem kereszténység, hanem ez az emberiségnek a jó híre. Amen. Köszönöm szépen.